Sziasztok! Megnézzük, hogy mi újság a szeretett személlyel, mit lehet róla tudni, hogy van ő, mi történik vele. Szóval bármi, amiről a kártyák tájékoztatnak bennünket, úgyhogy lássuk is, hogy mit tudhatunk meg a szeretett személy jelenlegi helyzetéről. Milyen nehézségekkel küzd, vagy egyáltalán hogy van ő. Mit tudhatunk meg róla? Azt gondolom, hogy ő nagyon bizonytalan magában. Az ő bizonytalansága a legnagyobb akadály abban, hogy ő bármit is haladjon előre a saját életében, mert vagy túlságosan sokat analizálja a dolgokat, és túlságosan sok mindent képzel bele, vagy túl keveset. Az a lényeg, hogy pont ez az akadály, ami megakadályozza őt abban, hogy az a vágyott érzés, amire ő vágyik, amire ő rengeteget gondol, hogy hogyan lehetne neki abban része, ezt az ő saját gondolatai akadályozzák meg. És akkor erre gyakran van az, hogy nagyon gyakori az, hogy kishitű valaki, nagyon gyakori az, hogy alábecsüli magát, a saját életét, és nagyon gyakori még az áldozatiság, és ez mindenkinek az életében divat, mondjuk így, de egyébként generációsan örököltük. Ezt tanították az őseink, meg az őnekik is, és ezért örököltük ezt az egészet, hogy azt akarjuk, hogy bennünket sajnáljanak. Ennek vannak olyan személyek, akiknél ez nagyon látványosan jelenik meg, van, aki valahogy belül ösztönösen tudja, hogy ez nem annyira jó, és ő próbálja ezt úgy nem nyilvánosan csinálni, de a legtöbb emberben ott van ez az áldozatiság is, és ezért is tudjuk akadályozni a saját viselkedésünket, és ő is egy ilyen lehetséges problémával küzd. És például ennek az áldozatiságnak a hatása az is, amikor azt mondták nekem még a gyerekként vagy fiatalként a régi öregek, hogy tűrni kell a nőnek. És ezzel nincs is semmi baj, de nem kell, hanem úgy kellene, és ezt nem tanították meg, és most erre próbálok én is rávilágítani, hogy nem azért kell tűrni, mert áldozatnak kell lennünk, hanem azért kell, mert hogy meg kell értenünk a másikat, meg kell értenünk a világot, meg kell értenünk a saját hozott karmánkat, és azt kellene elfogadni, hogy bizonyos dolgok azzal együtt járnak, és nem azért kell tűrni, mert akár egy zsarnok társ, egy főnök, annak ehhez joga van, hanem azért viseljük el, mert tudjuk, mert rá kiderítettük, mert rálátunk, hogy nekünk ezzel dolgunk van, és nekünk ebben fejlődni valónk van. És a kettőnek az indító oka az a nem mindegy. És rengeteg ilyen félremagyarázás, félreértés van ebben a világban, mert volt az előzőekben is, és ennek a következményeit éljük most minden szempontból, ha úgy körülnéztek a saját életetekben, de a nagyvilágban is, ilyen nem ugyanazt értjük egy szó alatt, én, meg te, meg a másik, teljesen más jelentéstartalommal ruházza fel mindenki, és amit régen volt, hogy egy szónak
ha kimondtam, akkor ezt mindenki tudta, hogy azt jelenti, na nem, ma mindenki a szabad folyást enged az ő személyes gondolatainak, és például itt ez az áldozatiság, vagy ahogyan ő kis hitűség, amivel ő küzd, ez ilyenből is eredhet, hogy például, és akkor itt a belső gyermekre utalok vissza, hogy amikor kicsik voltunk, és mondtak a szüleink valamit, akkor az a kicsi gyermeki ész az ő maga szintjén azt gondolta, hogy az a szülő azért mondja ezt, mert ő éppen le akar bennünket szidni. Pedig lehet, hogy a szülő éppen azzal dicsérni akart, de aztán azóta ezt nem vizsgáltuk felül, és ez rögzült meg benne, hogy ő még arra sem jó, hogy. És akkor így alakul ki a kis hitűség. És most erről jut eszembe, hogy a karmaoldással kapcsolatosan voltak kommentekben, és hogy azt szoktam mondani, hogy a karmaoldást azt egyedül kell megoldani. Igen, de például, amit most elmondok, erre te nem jössz rá magadtól. És az én karmaoldásom az erről szól, hogy én megmutatom mindenkinek azt, hogy mi az, amire ő nem jön rá. És ehhez bizony az én érzékelő képességeimet szoktam használni, meg a segítőimet, akik nekem mutatják, hogy kinek mi az érzékeny pontja, és ezért kell, és én nem fogom csiribível levenni rólad a karmát, mert az nem karmoldás, hanem én egy jó segítő szerintem hozzá segít téged ahhoz, hogy te rálássál arra, hogy mi van. Például, amit most itt elmondtam, és azért is szoktam ezeket elmondani, hogy mindenki, hogy én így is segítek a ti karmoldásotokon. Hát, ha veszitek a bátorságot, és beleálltok ebbe, és elgondoljátok a saját életeteket, és nem haladjunk már tovább, nem érdekel ez a duma szöveg, mert ilyenek is vannak néha, szóval, hogyha valaki csak így nézi a videómat, akkor ő neki biztosan nem fog sikerülni ezek által karmát oldani, viszont én azért mondom el ezeket, mert így próbálok mindenkinek segíteni a saját karmája megoldásában. Ahogy ez a szegény, hát bocsánat, most ez jött, hogy szegény ember, mert úgy a saját megoldandó feladatá akadályozza meg abban, hogy elérje azt, amire vágyik. De akkor megnézzük, hogy még mit tudhatunk meg itt az ellenségről, mert ez elég nagy probléma, úgy látom. Ha vágyaival kapcsolatosan lehettek neki akár gyerekkorában is olyan megtapasztalásai, hogy ő nem vágyhat akármire, és nagyon sokszor, például, akkor mondom én a sajátomat, amikor én gyerek voltam, akkor abban a világban, amelyikben én felnőttem, abban is különösen szegénynek számítottunk, és hogyha én abban a keretekben gondolkodtam volna, amit az akkori körülményeim lehetővé tettek volna, a vágyaimat mondjuk ahhoz igazítottam volna, akkor nem lett volna a diplomám, meg nem lett volna olyan életem, amilyen lett később, és ő viszont pontosan, hogy ebben a keretekben gondolkodik. Tehát, hogy őt ezek a gondolkodók, ő nem tud kilépni, ahogyan én annak idején kiléptem ebből a keretekből, és nagy álmokat tudtam elképzelni, aztán azt segítettek is az égért megvalósítani. Tehát, hogy így ő a saját vágyai tartják őt a korlátokon belül, tartják őt a határain belül, mert nem mer nagyot álmodni. És nem mer, hát illetve vannak emberek, akik mernek nagyot álmodni, de nem tesznek mellé dolgokat, és nem teszik azokat a dolgokat, ami szükséges lenne, mert hogy ott meg már bejön az, hogy már elkezdünk ítélkezni, bírálni, hogy jaj, hát az úgysem lesz jó,
és ilyenek lehetnek, nála is ilyen akadályok lehetnek. Na, megnézzük még a gondolatot, hogy egyébként milyen gondolatai vannak, aztán majd mindjárt úgyis rákérdezünk. Lehetséges, hogy nem túl jó kapcsolati mintákat látott eddig, illetve azt a mintát látta, hogyha egy kapcsolat megszűnik, akkor abból annak milyen következményei vannak, és ő például, ez is lehet egy ilyen korlát, ami őt a saját keretein belül tartja, hogy vagy van neki egy olyan kapcsolat, ami megbetegíti, vagy a kapcsolati mintákból az ő gondolatai nem tud abból kiszakadni, és attól szenved valójában ez a személy. Na és akkor megnézzük, hogy milyen gondolatai vannak veled kapcsolatosan, mert itt most ugye általánosan kérdeztem rá, hogy veled kapcsolatosan milyen gondolatai vannak. Tehát a kérdés az, hogy a szeretett személynek a nézővel kapcsolatban milyen gondolatai vannak, mi jut eszébe, ha rágondol, mi jut eszébe, ha rágondol a nézőre, milyen gondolatai vannak. Hát minden szép, amikor arra gondol, hogy milyen együtt lenni, de az is lehetséges, hogy főleg, hogyha te idősebb vagy, mint ő, akkor ez újra és újra bevillan, hogy milyen jó, amikor együtt vagytok. És akkor itt hadd emeljem ki megint azt, hogy sokszor elmondom, hogy akik csak leveleznek valakivel, az nem kapcsolat, és ha nem jön egy éven belül, akkor ő nem akar tőled semmit, legfeljebb az energiádat, a pénzedet, vagy valamit, tehát hogy ő nem téged akar. És írhat akármilyen szépet, ettől még nem téged akar. Itt nagyon jó lenne, hogyha ezek az előbb elmondott hiányosságok, hiányaink, mert nagyon sokszor azt éljük meg, hogy beírjuk ilyen kevesebben is, mert hogy udvarolgasson valaki csak írásban, de ha egy évig ő nem hajlandó ezért tenni, akkor ő nem is akar semmit sem. És ez nagyon fontos, hogy jó lenne, hogyha az emberek ennyire becsülnék már magukat, a nők és a férfiak egyaránt, hogy tudjuk, hogy ahhoz, hogy egy kapcsolat létrejöjjön, ahhoz két ember kell, és nem elég, ha én beleálmodom magam abba a kapcsolatba. És itt ő is csak ábrándozik, azt látom, és azért mondtam el most, mert hogy ő neki is vannak ilyen ábrándjai, néha arra gondol, hogy milyen jó együtt lenni, máskor meg arra gondol, hogy egyébként meg milyen veszteség éri. Tehát, hogy így csapong a gondolata, amikor hozzád, vagy veled kapcsolatosan, vagy bevillansz, vagy a veled kapcsolatos gondolatai. Az özvegyasszonyra kérnék szépen még itt. Elképzelhető, hogy itt, mint ahogy az előbb is mondtam, hogy eszébe jut a múltban, amikor találkoztatok, amikor együtt voltatok, hogy akkor ő milyen szerencsésnek érezte magát, hogy milyen jól érezte magát. És itt az előbb említettem, hogyha idősebb vagy, nagyon fontos, hogy 30-40 év korkülönbség az egy kapcsolatban rengeteg, főleg ha az a nő idősebb. Itt megint akinek ilyen korkülönbség van, ott azért óvaintenék mindenkit, hogy ezt így nagyon elhiggye.
mert sok olyat látok, ahol, illetve amikor csinálok személyes videókat, nagyon kiábrándító tud lenni, amit ott látok így a személyesekbe, hogy tényleg beleéli magát valaki, és közben meg nincs mögötte semmi. Ezért így javasolnám, hogy időnként erőltessük fel magunkra a rendes szemüveget, és a rózsaszínt megvegyük le, és nézzünk őszintén szembe a tényekkel és a valósággal, és próbáljuk meg minél többször viselni, ugyanis a következő néhány hónapokban azért ezt majd az égi energiák is erre az irányba terelnek bennünket, és jó lesz, vagyis jó, hogyha már most elkezdjük ezt gyakorolgatni. És itt az látszik, hogy ő is valami ilyesmit csinál, de ő még nem cseréli le a rózsaszín szemüveget, illetve itt igen, tehát ezen az a részen lecseréli, de ott még nem. Itt megnézzük a veszteséget. Lehet, hogy amikor leveszi, akkor ezt a rózsaszín szemüveget és látja a valóságot, akkor érzékeli, hogy micsoda különbség van a kettő, az elképzelt világ és a valóság között. De mivel, mint az előbb is látszott, hogy neki önértékelési problémái vannak, ezért úgy látom, hogy nagyon gyakran egóval meggyőzi magát arról, hogy akkor tegyük már vissza a rózsaszín szemüveget, mert az a világ szebb. És nagyon-nagyon sokan élik így az életüket, hogy amikor meglátják a valóságot, és például, amit az előbb is mondtam példaként, hogy amikor rálátunk egy kapcsolatra, és belegondolunk, hogy valójában mit akar tőlem a másik, hogyha így viselkedik, akkor tulajdonképpen nem akarjuk tudni. És ez nagyon gyakori probléma, de ezen keresztül kell haladni, mert ez a valódi önmunka és ez a valódi önismeret, hogy tudni akarjuk az igazságot. És ez a lényeg az igazságban, hogy magammal kapcsolatban nem az, hogy a másik mit csinál, nem az az igazság, az nem számít, az az ő igazsága, hanem az, hogy én mit akarok látni benne. Az én igazságomat kell tudni mindig mindenben, és nem azt, amit ő, vagy a másik, vagy a világban akárki gondol, mert mindenkinek saját igazsága van, ha hiszitek, hanem nincsen olyan, hogy igazság. Nekem van igazságom, neked, meg a harmadiknak, meg a sokadiknak, relatív igazság csak a Teremtőnél van. Ő az egyetlen igazság, azt meg nem tudjuk meg, hogy nem tudjuk megkérdezni, hogy mi a te igazságod, Uram, illetve csak így meg tudjuk kérdezni, és hogy mi a válasz, azt már nem nagyon tudjuk. Úgyhogy ezt is érdemes lenne elfogadni, hogy az igazsággal kell nekünk, a saját igazságunkkal, mert azt a felettes énünk, az angyali segítőink sugallják, hogy nézzünk szembe, csak nem akarunk vele szembenézni. Megnézzük egyébként, hogy ez a szeretett személy hogyan érez. Hogyan érez a néző iránt ez a szeretett személy? Hogyan érez? Milyen érzései vannak? Hát úgy látom, hogy nagyon mély hittel, kitartással, elköteleződéssel érez irántad, viszont az is látszik, hogy nagyon anyagias, nagyon földhöz ragadt ebből a szempontból, és nagyon egyes esetekben, ahol kevés a pénz, hogy ő megvalósítsa az álmát úgy, ahogy gondolja, amiatt érzi ezt a szerencsétlennek magát, mondjuk így,
ahol pedig nem az anyagiak miatt, hanem például úgy éli meg, hogy ő valahova oda van láncolva, vagy valamilyen körülmények őt arra késztetik, hogy valahol ott maradjon. Emiatt érzi szerencsétlennek magát, de minden mögött, amiről beszélünk, mind a kettő esetben, az áll, hogy ő neki karmikusan megoldandó feladatai lennének. És akkor itt megint visszacsatolok arra, hogy a karma oldás az azt jelenti, hogy föltárjuk magunkban mindenki a saját hozott dolgát, és azt megérti, aztán megbocsát, és átadja a teremtőnek. Ez a folyamat. És erre szoktam mondani, hogy ezt egyedül nem tudjuk végigcsinálni. Ha megtanuljuk, még utána sem mindig vagyunk képesek egyedül ezt a karmaoldást megcsinálni, mert a saját életünkre nem tudunk úgy rálátni. Kell hozzá egy magasabb szempont, egy magasabb szemszög, és ez csak akkor tud működni, hogyha együtt tudunk már működni az égi segítőinkkel, akik aztán megmutatják, és bizony ez nekem is nagyon sok problémát okoz. Még hiába működök együtt, mert az egóm nem akarja mindig megérteni, amit közvetítenek felém, és ez szerintem mindenkinél így van, és ezért mondom, hogy kell egy külső személy, aki úgy az arcunkban mondja, hogy hát ezt nem veszed észre. És akkor úgy megértjük. Na de megnézzük, hogy ő miért van itt ezzel a betegséggel, miért ezt gondolja. Azt érzékelem, hogy mint ahogy mondtam már az előtt, tehát lehet, hogy neki van egy kapcsolat az életében, de ha nincs, akkor van egy olyan kapcsolat a gondolatvilágában, az érzésvilágában, ami számára valaha fontos volt, de ez hát nem túl jó véget ért, vagy nem jelenleg sem jól működik, és ez okozza a legnagyobb fejtörést, és ez tulajdonképpen gyanítom, hogy mindebből, amit neki meg kellene érteni és tanulnia, az az ő saját egyéni karmája. És valamiért most nagyon fontos, hogy erről beszéljek, így a karmaoldásról, mert mint ahogy az előbb is mondtam, olyan összevisszaság van a világban, és ezzel több kárt okoznak, mint amit hasznot. Tehát amikor ilyen csiribé-csiribá, tehát ilyen mágiához folyamodunk karmaoldás címszóval, akkor a mágia sosem a teremtő irányába mutat. Soha. Az mindig a másik oldal, a sötét oldalnak az eszköze, és ott mindig azt az energiát erősítjük a világban, és magunkban is a sötét oldal energiáját. Ezt nagyon nem szokták mondani, mert hogyha más lenne a helyzet, akkor a Bibliában számtalan ilyen szertartást olvashatnánk. És nem olvasunk ilyenről. Nincsenek olyan szertartások a Bibliában leírva, hogy ezt meg ezt csináld, mert Jézus is ezt csinálta. Azért, mert nincs ilyen. Tehát, hogy így azért ezeken is érdemes lenne elgondolkodni, hogy ki és mit választ, mert választhatunk, nincs ezzel baj, mindenki eldöntheti, hogy ő csinálja azt, amit eddig, vagy csinál ilyen szertartásokat a magánéletében, de ezt tudjuk, hogy ennek mivel jár, csak nem mondják el. A probléma itt van, hogy olyan, hát azért, mert sokszor ők maguk sem tudják, akik ezt csinálják, hogy ők maguk sincsenek ezzel tisztában, de tudnunk kell, hogy mivel játszunk, hogy a tűzzel játszunk éppen, amikor valamit csinálunk, és itt ez a személy ennek mondjuk így tudatlanságnak a levét issza,
és nem tudja, hogy ő neki egyszerűen meg tudná oldani a Gordiuszi csomót, egyszerűen el tudná vágni, hogyha tudná, hogy mivel áll szembe, de nem tudja. És látszik, hogy nagyon fontosak vagytok a számára, kitart és mély hittel ott van az irányotokba, és nagyon bízik is abban, hogy itt szerencsésen alakulnak a dolgok, de itt is az mutatkozik, mint az előbb a gondolatainál, hogy de fölváltja a rideg valóság, és szembesül azzal, hogy de hát nem úgy működnek a dolgok, de hát emiatt, amiatt nem lehet, és itt megint arra emlékeztetek mindenkit, hogy akinek van egy ilyen kapcsolódása, akkor ő maga tud segíteni energetikai szálakon keresztül, a láthatatlan energiaszálakon keresztül tud segíteni neki, és azzal, hogy mindenki magában emeli ezt a rezgést, és ő neki is jobb lesz ezáltal. Ezt amikor egyénit csinálok, akkor igyekszem, próbálom elmagyarázni mindenkinek személyesen, és ott értjük meg igazán, hogy hogyan lehet az ő rezgését emelni. Ez a személy itt a saját burkába van, és fut körbe-körbe. Most megint az a mókuskeri kép villant eszembe, amikor így megy körbe-körbe a ketrecben, a kör alakú ketrecben, és csak megy, és nem látja meg, hogy ott van egy ajtó, mert olyan nagyon igyekszik kiszabadulni belőle, hogy olyan sebességgel tekeri azt a ketrecet, hogy nem veszi észre, hogy van rajta ajtó, és ő szeretné, itt van, hogy az érzéseit megélje, az előbb is ezt láttuk, de nem tudja, mert nem látja. És ebben nagy segítség az, amikor, ahogyan a túlvilágon is, például amikor valakit elveszítünk, akkor nagy segítség, ha imádkozunk érte, az ő lelki üdvéért, az ő lelkének a felszabadulásáért, akkor ez nagy segítség, és ugyanezt tehetjük itt is, ebben az életben, hogy nem csak imádkozunk, hanem elkezdjük magunkat emelni, és akkor ezzel is tudunk neki segíteni, mert a más világra csak ezen a módon tudunk segíteni, de ebben a dimenzióban, amit a földi síkon megélünk, akkor itt ebben is tudunk. De megnézzük, hogy hogyan alakul a kapcsolatotok a következő néhány napban és egy hétben, hogyan alakul a szeretett személy és a néző kapcsolata a következő néhány napban és egy hétben, legfeljebb egy hétben, hogyan alakul a kapcsolatuk, kötik őt az ígéretei. És bizony ez megint ott tartunk, ahol az elején voltunk, tehát itt csak átalakulnak, illetve hát azért némi változás van. Tehát itt már lehet, hogy közben ő felé ráébred arra, hogy mi az, ami őt valójában visszafogja, de arra is ráébred, hogy az, hogy ő ebből kiszabaduljon, ahhoz ő neki hatalmas változáson kell keresztül menni magában, bent. És egészen eddig erről beszéltem tulajdonképpen, hogy ő neki ilyen hatalmas változáson kell keresztül menni. És ahogy szokták mondani, hogy igen, főleg a párkapcsolat, de minden kapcsolat egyfajta tükör is, és magunknak a saját nehézségeinket és megoldandó feladatainkat hivatott megmutatni. Ezért itt azt látszik, hogy ő neki belül kell vizsgálódnia, és rájött arra, hogy ő neki hatalmasat kell változni. Rájött arra, hogy neki belül kell hatalmasat változni. Megnézzük a halált, mit jelent itt, hogy mi az, amiben ő neki
hatalmasat kell változni. Érdekes, az előbb ugyanez volt itt. Mély lelki gyötrelmet él meg, a vágyai ellentétben állnak a tapasztalásaival, és ezt kell neki gyökeresen megváltoztatnia, hogy a vágyaihoz igazítsa a valóságát, és ne az a tapasztalásaihoz. Gyakran hallom azt is, hogy hát én már 20 évet ezt vagy azt csinálom, és akkor én már tudom, hogy ez így működik. Visszautalnék arra, amit itt az előbb mondtam, hogy ahhoz, hogy kitérjünk egy keretből, egy környezetből, ahhoz bizony a vágyakat engedni kell, hogy megvalósuljon. Nem számít, hogy 20 éve azt tapasztaljuk. Nem számít, hogy a másik ember azt mondja, hogy ez lehetetlen. Nekem kell tudnom, hogy én meg tudom csinálni. És valahol ezt érzi, hogy neki egy ilyen pillanat érkezett el, hogy muszáj a vágyai miatt megváltoztatni a valóságát. Az ellenségre kérlek szépen. Lehetséges, hogy itt a keretek, a korlátokban van egy olyan személy az életében, vagy volt egy olyan személy az életében, aki ezeknek a felépítésében segített. Ha itt kapcsolatról van szó, akkor egészen biztosan annak a kapcsolatnak a másik tagja akár egy ilyen ígéretet is kérhetett tőle, és sokszor beszélnek róla, de nem eleget, hogy bizony ezek az ígéretek, amit előző életek, előző inkarnációkban is tettünk, azok nem szűnnek meg a halállal. Bizonyos ígéretek nem szűnnek meg, és akkor itt most valószínűleg ezért beszéltem a szertartásokról is. Nagyon fontos, hogy tudjuk, hogy miket dumálunk itten össze-vissza szertartásokon, meg mindenhol. Mert egy szertartással sokkal nagyobb erőt adunk egy ilyen ígéretnek, fogadalomnak. Aztán, amikor meg már rendeződik az életünk, vagy más életszakaszba kerülünk, el is feledkezünk arról, hogy hol és mit mondtunk ki, és utána egy-két évtized múlva az fog az arcunkba visszaütni, és hozza el ezeket a szituációkat, akár neki is, tehát, hogy lehet, hogy erre ébredt rá, hogy ő valamikor valakinek olyan ígéretet tett, ami ma már nem érvényes, tehát a körülmények teljesen megváltoztak, de abból nem lehet csak úgy egyszerűen kihátrálni. Tehát amiről beszélek, az energiavilága, az nem földiség. Ott nincs olyan, hogy hazugság, ott nincs olyan, hogy elfelejtjük, ott nem felejtődik el semmi. Ott egyszer kiadtunk egy energiát, az ott van a térben, addig, ameddig meg nem oldjuk, vagy le nem zárjuk, vagy vissza nem vonjuk, szóval számtalan lehetősége van, és nem mindent mi tudunk megcsinálni. Úgyhogy ez a személy, azt hiszem, nagyon jól talán meglovagolja a mostani energiákat, amik támogató jelleggel jönnek, és így a vágyai megvalósítása érdekében ő ráébred arra, hogy mit kell változtatni, mi az a hatalmas változás, amit neki meg kell lépni. És ebben lehet, hogy neked van szereped, bár itt nem kifejezetten rólad szólt kimondottan ez a vetés, hanem sokkal inkább arról, hogy ő neki milyen problémái vannak, de láthatólag kapcsolódott hozzád, mert a veled kapcsolatos kérdéseknél, és itt is az ő vágyainál is azért megjelentél te is. Úgyhogy köszönöm, hogy itt vagytok, és a lájkot, ha tetszik a videó, meg a feliratkozást, ha még nem vagytok feliratkozva, a kommenteket is, és remélem, hogy így talán tisztább,
Kíváncsi volnék arra, hogyha megírnátok a kommentben, hogy hogy szeretnétek-e esetleg ilyenekről részletesebben hallani, vagy esetleg például az, hogy hogyan az égi segítők, azok hogyan vannak itt a körülöttünk, és hogyan tudnak nekünk segíteni, ezekről hogy hallani többet. Ezeket megírhatnátok, nagyon örülnék neki, és akkor annak megfelelően tudnám készíteni a videókat. Emlékeztetlek benneteket, hogy ezt a munkámat tudjátok a csatornatagsággal is támogatni, illetve a magasabb szintű csatornatagságoknál pedig megint olyan ötleteket, tehát a második és harmadik szintűnél kifejezetten arra fókuszálok, hogy olyan Karma Oldal technikát, meg gondolatokat, meg kérdéseket mondjak el, vagy hozok, vagy ismertesselek meg benneteket, amivel a saját magatok tudtok dolgozni, és akkor nem kell így elmenni sehova sem, de mégis tudtok dolgozni ezzel. Köszönöm még egyszer, és akkor mindenkinek minden jót kívánok, amíg nem találkozunk újra. Sziasztok!